Nem. Pont nem csíp. A falán visszatesztem. Vagy az, vagy ez ide. Ide tudsz még ide. Nem, be tudok oda menni ma. Ja, ugye ez a poli. Azért mondom, ez kell nekem mindenképpen. Jó játszó vele. Ez nem oda jön. Jó van, akkor Hozzám kell elkezdeni. Meg elkezd akarod jönni. Nem értél hozzá. Én is erre gondolom, hogy ez lesz az innen. Akkor jönök innen? Nem. De érzem is. Amilyen ma megy nekem a pattintás. Hát eltalálod a labdát és tarts. Hát. Ja, az előbb is ez volt, az kellett a kettő közé. Erősen meg kell lőni, magabiztosan aztán... Hát az előbb is az volt, erőteljes magabiztos, ez fél szar volt benne. Most te vagy? No, nem akartam hozzá. Nagyon szép munka. Dobálsz egy rúgást? Kirúgás. Szektorazik, azt hittem, hogy azt tudod hát. Lélek nincsen, bazd meg, tudjam adni. Fölfajtolt. Nem kell a kaposnak menni végül. Az egy fickó van ott talpon a vidéken. Jézus, ez irány. Ez a lényeg. Ezzel nem tudok mit csinálni. De hát így van, hát most... Áthatolod? Bőven. Fú, az meg rázni van, mert ott nem oda akartam, és bementem meg szarval. Atya, nem kapott volna ennek, pontos, mert ilyet ki lehet ám hagyni, nem veszed komolyan, és akkor... Nem azért, Jó, de másik túl is volt, nem értem, nem, 14 de 14. Az legalább olyan volt, mint ellenem a fal. Mennyi? Az kész jó. Szép volt. Ha nem ellened akkor hanem, hogy jól, mert újat voltam. Nem, mert fölszaladtam végig. Tapura. Kérdezte, hogy jól vagyok, még ilyenkor. Igen, most sem át kell csinálni, de komolyan. És sikerült. És jó, igen. Majd odaadom neked színet a másikat is. Ez egy kicsit szélesebb. Lehet, hogy Szöglet volt egyébként. Itt van, visszanézzük videón akkor.